visszanyúlni, mert gyakorlatilag ez 1971-72-ben történt, mikor egy baráti társasággal szórakoztunk, mint mindenki abban az időben, és mi meg ezt elég nagy kanállal fogyasztottuk, és gyakorlatilag a társaságban mindenki nem tudta, szóval nagyon sokan nem tudták azt, hogy vajon hogy is hívnak engem, csak azt tudták, hogy hol dolgozok, és mi a szakmám, és valamilyen formában egyik alkalommal az kijött, hogy hiányzik egy srác a körből, és ki? Hát tudjátok, aki itt dolgozik, és akkor valaki hátról bemondta, hát a Figaro? Igen, a Figaro is, akkor ez így gyakorlatilag kísér azóta is ez az év. És mikor tervezted el azt, hogy te fodrász leszel? Nagyon sokan kérdezték ezt a kérdést, és tényleg én azért szeretek erre igazából válaszolni, mert gyakorlatilag, ahogy én fodrász lettem, ez egy olyan eset, hogy azóta szentül meg vagyok győződve, hogy valaki, aki valamit választ, vagy valamit kap az élettől, szakmát, hivatást, igazából nem hiszem el, hogy az készül arra, és valaki rátelmette arra a szakmára. Ugyanis velem az történt meg, hogy engem abban az időben fölvettek lakatosnak, és hosszú volt a hajam, és édesanyám elzavart szószoros értelemben elzavart a fodrászat, mert mindig egy kicsit úgy nem voltam őszinte, hogy most be van zárva a fodrász, most nincs, most beteg, stb. És egyszer egy kicsit keményre fordult a dolog, és gyakorlatilag válaszolt elé állított, hogy vagy levágatod a hajad, vagy elmégy a családi háztól. A lényeg az, hogy elmentünk a Nagyhegyesre egyik fodrászhoz, és ő körbenézett, látott, hány éves vagy? Hát 14. Van már vagy jelentkeztél már valahova? Hát igen, jelentkeztem, legyél fodrász. Nem, hát hiszen, hogy lennék én fodrász? Hát az emberekkel kommunikálni, emberekkel foglalkozni nem az én világom. A lényeg az, hogy adott egy hetet arra, hogy választ adjak rá. Én otthon nem mondtam meg, de végül is a válaszadás előtti napon a barátom elárult, hogy nekem ezt a kérdést feltették, hogy legyek fodrász, és ezáltal a család otthon rá fölvett, hogy ne lakatos legyél fodrász, hogy mégiscsak más, meg stb. És gyakorlatilag most itt vagyok. Nagyon sok komoly munka volt, mert szerintem az előző kérdésnek a folytatásához egy kicsit visszatérve, az, hogy nekem nagyon nagy erő volt, hogy végül is egy egyszerű családban, normális körülmények közt abban a világban, hogy felnőhettem, mert hatan vagyunk testvérek, és gyakorlatilag csak az édesapám dolgozott, és egy egyszerű családba felnőve igazából mondjuk megmondhatom azt, hogy ismertük a nincset. Az, hogy nincs. Most ez a nincs, ez egy óriási hajtóerő volt. És úgy gondoltam ahhoz, hogy gyakorlatilag egy picit nekem majd legyen valami, az nagyon sokat kell dolgoznom, és amit csinálok, azt komolyan kell venni. És valahogy ez egy olyan hajtóerő volt, hogy mindig mögöttem éreztem azt, hogy ugyanaz még egyszer előfordulhat, a nincs, és ezáltal szaladok előle, és dolgozok érte, hogy egy picit nekem is legyen, meg a családomnak is egy normális életkörülményt tudjak biztosítani. És hol tudtad elkészíteni ezt? Na most, hogy a frizurák, hogy az első komoly munkát, végül is az emberek mindig az első komoly munkát, amikor vizsgázik, hát szerencsés alkat voltam, mert a tanítómesterem abban az időben, egy Nagyhegyesen voltam tanuló, egy bátran ki kell mondani, sajnos már nem él, Fehér Istvánnak hívták, és ha valamit, az alapokat kegyetlenül megtanított az embernek, és úgymond nem volt soha problémám az, hogy mikor vizsgára mentem, én akkor időben ne feleljek meg a elvárásoknak, mert elég keményen bánt velem, de utólag azt mondom, hogy neki volt igaza. Hát, hogy egy kicsit olyan ciki megkérdezni, de volt-e olyan munkád, amire azt mondtad, hogy ez bizony nem sikerült?
Nagyon sok, mai napig van ilyen. Mai napig van ilyen. Igazából a legnehezebb az, hogy nagyon sok vendég ajánl a másik vendégnek, barátnőnek, barátjának, és akkor, mikor megjelenik ez a új vendég, akkor ő azt mondja, hallotta rólam, hogy én ilyen meg ilyen varázsló vagyok, holott azért varázsló nem vagyok, és akkor az ember nagyon akar valami nagyon jót, meg nagyon frappánsat, és akkor minden olyan negatív dolog jelentkezik, vagy nagy a füle, vagy nagy az orra, vagy nagy a szeme, vagy nincs haja, vagy kopasz, vagy... Szóval minden olyan negatív dolog jelentkezik, ami úgymond korlátoz abból, hogy valami normális frizurát készítsek, és ilyenkor egy kicsit úgy bele kell nyúlni, szóval mindent össze kell szedni, és hát általában a vendégek elégedettek már ezek a vendégek azzal, amit készítek. Én azért belülről tudom, hogy ez nem a maximum, ezen még dolgozni kell. Ugye vannak fodrászversenyek és vannak fodrász bemutatók. Valóban, szóval versenybe úgy, ez mind a kettő szorosan hozzátartozik a szakmánknak a folytatásüzéséhez. Na most gyakorlatilag nekem az első versenyem 1972, hát alig végeztem el a fodrász szakmunkásképzőt. 72-ben volt az első, egy megyei verseny volt, ahol hál' Istennek így mondom utólag, hogy nem nyertem semmiféle helyezést, mert az egy kicsit úgy bekeményített, hogy nem. Azt hittem, hogy már jó vagyok, és akkor úgy rájöttem, hogy még borzasztó kevés vagyok a szakmában, és az egy jó tanuló év volt. A következő, a 73-as megyei bajnokságot már megnyertem, és aztán 74-ben már 8. voltam az országoson. Ez tudni kell róla, hogy 126 induló volt, ami kegyetlen sok, szóval ott vidéki labdával nem rúghatott, és azért 10-be bemenni az egy nagyon nagy dolog volt. És aztán már azóta is 30 éves, 25 évet csinálom. Melyik volt az első komoly díj, amit el tudtál érni ebben a szakmában? Hát nekem a megyei verseny volt. Mindig azt hittem, ha egyszer én megyei első leszek, akkor én leszek a nagyon jó. Aztán nem elégeltem meg, csak lennék egyszer a 10-be, sikerült, aztán lennék az 5-be, sikerült, aztán 3-ba szerettem volna lenni, az is sikerült. És gyakorlatilag elmondhatom azt, hogy még mindig versenyzek, de elég szerencsés pályát mondhatok magam mögött, vagy tudhatok magam mögött, mert 4-szer voltam mesterbajnok, és a második, harmadik helyzet az nagyon sok, azt nem tudnám megmondani. Hát többször voltam világbajnokságon, Európa-bajnokságon, Európa-kupán, ilyen, valamikor volt egy úgynevezett barátságkupa, ami nagyon színvonalas és egy nagyon jó megrendezett verseny volt. Szóval gyakorlatilag úgymond mondhatom azt, hogy mindent elértem versenyszinten is, amit valamikor a gyerek álmodik, hogy mi szeretne lenni, mert én azok közé tartozok, aki mindig álmodik. Szóval mindig megálmodom, és mindig szeretnék álmodni arról, hogy még mit nem értem, és még mi akarok lenni, és még mit szeretnék elérni a szakmába. Hozzá kell tenni, nem teljesült be, és ez a legfontosabb, hogy még nem teljesült be, hogy én most már mindenben ott vagyok a spiccen, úgy érzem, hogy félúton járok, hát remélem még a hátralévő másik fél életem az elég lesz ahhoz, hogy bebizonyítsam, hogy még nagyon sok minden van bennem tulajdonképpen. Egy-egy ilyen versenyre szoktál-e magaddal vinni szoboszlói fiatalokat, vagy pedig olyanokat, akiknek ez egy úgynevezett debütálás? Szoktam, de megmondom őszintén, hogy hiányolom azt, amivel az elején kitértem a beszélgetésünkkor, hogy nincs meg a hajtóerő, nincs meg az, hogy mi van mögöttem. Szóval az a nincs érzés az, hogy tulajdonképpen nekem kellene kicsit úgy kitörni, mert talán szembesülök azzal az érzéssel, hogy akkor egy nagyon egyszerű körülmények közt kell élni az életet. Hozzá kell tenni, az lehet ugyanolyan jó, vagy akár még lehet jobb is, mint aki esetleg nagyon el van engedve, de valamilyen formában én mondjuk
nekem egy olyan mentalitás, szóval egy olyan szemléletem van az életről, hogy ha már egyszer megszülettünk akkor, és választottunk valamit, vagy kaptunk valamilyen hivatás szakmát, akkor próbáljuk azt olyan szinten és olyan maximumot kihozni belőle, úgy mondtam, hogy egy picit az embertársainknak segítségére lehetek, és akkor már volt értelme, hogy itt vagyok. És azok, akiket ott a versenyeken elkészítetek, tehát úgynevezett alanyok, azok kikből szoktak állni? Hát nehéz dolog. Szóval gyakorlatilag a modelleknek a megválasztása kegyetlen kemény kritériumoknak kell megfelelni, és ez mindig abból tevődik össze, hogy jön a vendég, lát az ember utcán embereket, leszólítja a szórakozó helyen azokat a modelleknek úgymond megfelelő hajú lányokat vagy fiúkat, és akkor gyakorlatilag ez egy így tevődik össze, és akkor abból felépíti az ember azt a gondolatot, azt az elképzelést, amit úgymond kitalál. Hogy történik ez mondjuk, amikor te meglátsz az utcán valakit, akkor hogy szólítod le, vagy a szórakozó helyen? Mit szoktál mondani? Hát először is bemutatkozok, hogy ki vagyok, és azt mondom neki, hogy tetszik a hajad, tetszik a megjelenésed, és van egy ilyen programom, van egy ilyen fellépési lehetőségem, vagy versenyem, és akkor nem próbálnál te ebben segítségemre lenni, és nem próbálnál te nekem esetleg modellem lenni. És általában megmondom őszintén, egy olyan, hála az Istennek, egy olyan 80%-ba elvállalják. Általában azok szoktak nemet mondani, akiknek már úgymond programja van arra a hétvégére. És volt, aki esetleg ezt rossz néven vette? Nem. Mondhatom azt, hogy igazából visszautasítani inkább én utasítottam vissza, amiatt, mert mikor meglátom valóságban, hogy milyen a fejforma, milyen a hajtípus, milyen a hajnak mondjuk a szerkezete, vagy esetleg milyen a kontur, a hajnövése, akkor úgy éreztem, hogy csak nem jó. Szóval ilyen már volt, de hál' Istennek szóval segítőkészek. És természetesen ezért kapnak valami jutatást is, hogyha ők kimennek veled? Hát gyakorlatilag a jutatás az arról szól, hogy például, hogyha kimegyünk egy világbajnokságra, mi beszélünk, mondjuk 90-ben voltam Rotterdamban, mert elég rég volt, de mondjuk most legutóbb tavaly Párizsban voltunk Európa kupán. Gyakorlatilag ez az út a teljes ellátással, ez gyakorlatilag teljes ingyenes a modell számára, szóval azért ez sem olyan rossz. És amikor ilyeneken részt veszel, a város neve mennyire szokott szerepelni ott a te neved mellett? Gyakorlatilag én mindig úgy szoktam mondani ezt, mikor akár egy magyar bajnokságra, mesterbajnokságra megyünk, mindig azt mondják, hogy a hajdúszoboszlói fiú. És ezért jól esik, mert végig is itt élek már elég régóta, és a szüleim meg gyakorlatilag törzsökeres hajdúszoboszlók. Szóval gyakorlatilag én is az vagyok, csak mi valamikor régen egyszer elköltöztünk, aztán én visszajöttem. És gyakorlatilag én ezt a hajdúszoboszlói nevet mindig fölvállalom, magamévá teszem, de ha már kérdés volt, akkor válaszolok egy kicsit úgy sarkosan rá. Be kell valami őszintén, hogy én úgy érzem, hogy mai napig nem érzem azt, hogy hajdúszoboszlón érzem azt, hogy én esetleg neki vagyok. Hajdúszoboszlón hol kezdted a pályafutásod? Hajdúszoboszlón? Gyakorlatilag, amikor elvégeztem az iskolát, az már 71 körül volt, lehet, hogy nem vagyok pontos, de ott körül lehetett. Mindenkit úgy végig koldultam, hogy szeretnék hajdúszoboszlón dolgozni, és nem kellettem sehol. Hozzá kell tenni, 5-ös volt a gyakorlat, és összességében 4-essel végeztem, és a szövetkezetben azt mondták, hogy fölvesznek, hogyha próbamunkát végzek. És akkor itt a kisposta, ahol most van, itt nem messze mellettem, itt volt a próbamunkát, Komódi Gábornak hívták az akkori üzletvezetőt, és egy fél óra, egy óra múlva betelefonált a szövetkezet irodájába, hogy ezt a fiút meg kell tartani. Valahogy így kezdődött a hajdúszoboszlói pályafutás. És hol volt az első üzleted? Az első saját üzletem a Luther utca, ahol most is egy fodrász gyerek próbálja bontogatni szárnyait, én is ott kezdtem, és gyakorlatilag ez egy borzasztó kellemes és jó érzés volt, hogy volt egy saját üzletem, és a legjobb az volt az egészben, egy az, hogy fiatalabb voltam, 10-valahány éve, és gyakorlatilag mondhatom azt, hogy szinte az egész város oda járt, és egy óriási érzés volt. Hogy sikerült erre a helyre szert tenni? Mi volt az a motiváció, amikor eldöntötted, hogy igen, én itt szeretnék egy üzletet nyitni?
Gyakorlatilag aztán volt egy másik üzlet a lakásomon, ami már egy kicsit úgymond felszereltségéből és nagyságrendjéből is más volt, és ahogy az idő telt, és ahogy az eredmények jöttek, ahogy a meghívások jöttek, ahogy a tanfolyamok, a bemutatók, versenyeknek a megtartásai követték egymást, gyakorlatilag úgy nőttem ki azt a helyet, és ezáltal gondoltam arra, hogy ha már úgy csinálok valamit, ahogy csinálok, és úgy gondolom, hogy kell csinálnom, hogy én azt gyakorlatilag véghez viszem, ezáltal szent meggyőződésem volt, hogy egy picit ugye a kirakat fele kell menni, nem csak azért, hogy most itt a portálom olyan legyen, amilyen, hanem még többet megmutatni arról, hogy én hogy érzek ez iránt a szakma iránt, mert végül is ahogy érzek, az gyakorlatilag az érzés, az mind a vendégekért történik. És ezért hát elég sok időbe telt még itt a főutcán sikerült ezt az üzletet megtalálnom. Szerencsém volt, sikerült, segítettek benne, úgy értem segítettek benne, hogy gyakorlatilag ez meg volt hirdetve, eladásra és senkinek nem kellett. Aztán elég sok mindenkinek kellett, mikor összeraktam. És a vendégeid száma megnövekedett-e azóta, amióta ez a igencsak legelőkelőbb, mondhatni, Szoboszló legelőkelőbb fodrász üzlete működik? Nagyon jó kérdés. Nagyon jó kérdés, és hát őszintén mert szóval az a jó, hogyha az ember azt mondja, amit gondol. Hála az Istennek, szóval a vendégforgalmunk mondhatom azt, hogy egy nagyon jó éves szinten. De ha azt mondom, hogy most a hajdúszoboszlói lakosság gyakorlatilag az éves szinten lévő forgalommal hozzá kell tenni, benne van az üdülő vendég, valahogy így tudnám kifejezni. A vendégforgalmunknak 50%-a Debrecen, 30%-a környező városból tevődők össze, és 20%-a Hajdúszoboszló. Na most, hogy miért járnak annyian hozzánk Hajdúszoboszló, és miért nem, ezt mondjuk én tudom a választ, de nem akarok rá megválaszolni, mert fejezem úgy, hogy nem én vagyok a kompetens rá, hogy megválaszoljak, de igazából talán úgy érzem, hogy az emberek egy picit azért fordítottak hátat elég sokan, mert egy olyat csináltam, amit még nem, lehet, hogy ebbe a szakmában nem láttak. Most senkit nem akarok megsérteni, senkit nem akarok megbántani, úgyhogy már előre bocsánatot érte, de úgy érzem, hogy sokan azért nem jönnek be, mert ilyen visszhangot hallok, hogy túl szép, túl elegáns, holott ez gyakorlatilag őértük készült. Értük készült, hogy én boldoguljak, éljek, normális életet tudjak folytatni. A másik dolog az, hogy gyakorlatilag itt élem le az életemnek nagy részét. Most én olyat akartam csinálni, ahol én jól érzem magam. Hál' Istennek nagyon jól érzem itt magam, úgy érzem, akik itt dolgoznak mellettem szintén jól érzik magukat, akik ide járnak, nagyon jól érzik magukat, és akik nem járnak ide, ők azért nem érzik itt jól magukat, mert még nem próbálták ki. Mindent meg. És igazából bármilyen kérést vagy igényt tudtok teljesíteni? Én azt hiszem, hogy igyekszünk. Szóval például ma volt Ladányból egy kislány, pont ebbe a székbe ült, egy elég erős vöröshajból kellett világos szőkét festeni. Nem nevezek meg üzleteket, ezt nem vállalták el. Gyönyörű szép világos szőke hajjal távozott. Például olyat is tudtok csinálni, hogy mondjuk valaki bejön göndörhajjal és nyílegyenes hajjal távozik innen? Ilyet is tudunk, hát erre élő példa volt Hajdúszoboszlón a Békében a bemutatón, ott egy hosszú szőkelány göndörhajjal és egyenes hajjal távozott. Szóval, és ez tartós frizura végül is? Ez egy tartós dolog. Szóval gyakorlatilag úgymond megpróbálunk mindent teljesíteni, természetes, hogy mondom, nekünk is van baki, nekünk is van balsiker, de itt nagyságrendben mérve a százalék elég jó, és ez fontos. És ha baki van, tegyük fel, és reklamál az ügyfél, akkor mit csináltok? Majd János, remélem, a Lelek János úr, aki itt minket most próbál képbe megjeleníteni, majd ott talál egy táblát a sarokban, és arra a táblára ki van írva, hogy bármilyen problémát fedez fel a vegyszeres munkába, abban, amit mi itt elvégzünk, kérem, jöjjön vissza, és a jogos reklamációt korrigáljuk, és természetesen elnézést kérünk érte. Szóval gyakorlatilag ez a tábla azt hiszem, hogy talán az országban sincs kitéve, de mi ezt bátran kimerjük tenni, hogy mi úgymond, ha hibázunk, azt felvállaljuk, mert mi is emberek vagyunk, de mi azt úgymond korrigáljuk, és megpróbálunk mindent elkövetni azért, hogy elégedetlen távozzon a vendég tőlünk. És mi van például egy olyan esetben, hogyha mondjuk őt szerette volna, hogyha hosszabb marad a haja, és igencsak megnyírtátok, aztán ilyet hogy lehet rendbe tenni? Hát ilyet nem lehet. Hát ilyen is volt már személy szerint velem is előfordult ilyen, de megmondom őszintén, ez valahogy úgy zajlott le
elég ritkán fordul elő ilyen, és elég rég volt, de emlékszek egy esetre, hogy valakinek picit elértettük egymást. Próbáltunk itt úgymond beszélgetni, vidámkodni itt a dolgokról, és akkor beszéltünk, és én teljesen másra gondoltam, mint amire ő gondolt. Megcsináltam a frizurát is, hát eléggé furcsán nézett rám, és gyakorlatilag ki is fejtette véleményét, hogy hát ő nem ezt gondolta, és ő teljesen fel volt háborodva, és minden negatív dolgot úgymond egy picit elmondott. Na most a legfontosabb az volt, hogy hazament, és a közvetlen baráti társaságban, a családban és a barátnő közébe egy óriási sikert aratott. És akkor fölhívott egy hét múlva, hogy ne haragudj már, de tényleg sajnálom, de így sokkal jobb, azt mondja, mindenki sokkal jobban néz neki. Úgy akkor kellemetlen volt, mikor itt úgymond egy kicsit negatív megnyilvánulás volt a munkánk irány, de viszont kárpót volt a telefon. Szempontból, tehát milyen pénztárcájú embereket tudtok ellátni? Most mondtad, hogy tehát kevesebb a szoboszlói vendég, nem azért van, hogy esetleg nem tudják megfizetni ezt a szolgáltatást? Nagyon örülök a kérdésnek, mert alig várom, hogy ezt föltegyék számomra. Na most körbe kell járni az országot, vagy esetleg Hajdúszoboszlót,